hadd szólíthassalak úgy benneteket, drága testvéreim, akik eljöttetek ma este azért újból, hogy hallgassuk meg Isten üzenetét, hogy mit örökített meg számunkra a történelemben, akik az idők végén élünk. Hogy hogyan juthatunk el a lelki magaslatokra. Ahhoz, hogy eljussunk a lelki magaslatokra, és hogy az utolsó hegy történetében ne csak hallgatóim részesei is legyünk, ahhoz szükség van a figyelemre és a megértésre. Ézsaiás próféta 33. fejezetében azt olvasom: erősítsétek a lankadt kezeket, és bátorítsátok a tántorgó térdeket. És hogy mivel? Mondjátok, hogy él az Úr és uralkodik. És hogy jön, és jutalma vele jön, és megfizetése ő előtte. Örömhírt jelent ez számodra? Örömöt jelent a számodra, hogy Jézus jön és hozza a jutalmat? Az első este elmélkedtünk arról, Isten azért hívott fel bennünket az Ararát hegyére, hogy megtanítson minket arra, hogy az első dolgunk az életben, és az élet minden körülményei között nem az ugolódás, hanem a hálaadás. Azt tanulmányoztuk, hogy ez volt Noénak az első munkája, amikor kijöttek a bárkából, hogy áldozatot mutasson be Istennek, és Isten erre az áldozatra figyelt, úgy, ahogy figyel a te törekvésedre és akaratodra is. És megjelent az égen az ív, amely azt hirdette, hogy Isten szereti az embert és megmenteni akarja. A második este beszélgettünk arról, hogy meg kell tanulnunk és bele kell kapaszkodjon hitünk abban, hogy lehet az életnek akármilyen megrázkódtatása, akármilyen zsákutcája az életünknek, vagy útkereszteződése, bárminek nevezzük. Nem kell elsüggednünk, mert van kiút belőle. Mert amikor úgy látszik, hogy nincs kiút, amikor úgy érzed, hogy csak egyedül vagy, akkor Isten hozzád szól, és felhív téged a Mória hegyére, ahogy Ábrámot hívta fel. Hogy megtapasztald, hogy az Úr hegyén van a gondviselés. Ma este egy harmadik hegyet fogunk meglátogatni. Ez a hegy több néven is szerepel, nem csak egy néven. Az egyik neve az, hogy Sinai. A másik neve az, hogy Hóreb. Mit tanulhatunk meg ezen a hegyen? Én a ma esteli elmélkedésünknek azt a címet adtam, hogy életszentség. Engedjétek, hogy bevezetésképpen, mivel a hegyekről beszélek, és az a célom azzal, hogy megjárjuk ezeket a történelmi hegyeket, hogy megszülessen a vágy életünkben a lelki magaslatok iránt is. Hogy ne elégedjünk meg lent a völgyben, ne elégedjünk meg a kollektív értékekkel, amik vannak az embereknek, hanem lelki magaslatra tudjon bennünket Isten felemelni. Más szóval úgy is fejezhetném ki, hogy a legfontosabb az életünkben, hogy bennünket a ma készen találjon. És akkor talál készen, hogyha fölfele megyünk a hegyen, nem lefelé. Mert ha fölfele megyünk a hegyen, akkor Isten közelségében megyünk. És Istennel lenni jó. 4 hegyet választottam ki az Ószövetségből, amit szeretnék veletek végigjárni ezeken az estéken. 2 már megjártunk. Ma este a harmadikat. Még holnap este Isten kegyelméből éltet, akkor felmegyünk a 4. hegyre, a döntés hegyére. És Isten, ha kegyelmes lesz hozzánk, az Új Szövetségből is 4 hegyet szeretnék megjárni veletek. Abban a reményben, hogy amikor vége lesz ennek az elmélkedésnek, és a 4. hegyről beszélek,
ami egyben a hazaérkezést is jelenti, hogy Isten ott akarna látni téged és engem, valamennyiünket, majd ezen a hegytetőn. Ő vele, ahol többé már nem lesznek hullámvölgyek, ahol többé már nem lesz fájdalom és szenvedés és fáradtság. Éppen azért kérem a figyelmet, hogy ezekben részünk legyen, mert az Isten tiszteleteket Isten nem szórakoztatásnak szánta, hanem arra szánta Isten, hogy elvezessen bennünket arra az életre, amire elhívott. És az a hegy, amiről ma este beszélgetünk, a szentségről beszél, az életszentségről. Hadd olvassam Isten igéből, 2 igeverset szeretnék felolvasni ma este a kezdéshez. A Mózes könyvéből olvasom az igét, a 19. fejezetének a 3. versében. Mózes pedig felméne az Istenhez, és szólna hozzá az Úr a hegyről. Mózes pedig felméne az Istenhez a hegyre. És Isten a hegyről szólott akkor Mózesnek, de nem csak Mózesnek, hanem az egész Izraelnek szólott. És hogy mit szólott az Isten, amit át kellett adni az egész népnek, felolvasom az ígében. Az 5. versét olvasom, ugyanitt és a 6. versét. Mostan azért, ha figyelmesen hallgattok szavamra, és megtartjátok az én szövetségemet, úgy ti lesztek nékem valamennyi nép között az enyéim, mert enyém az egész föld. És kérem figyelni, és lesztek ti nékem papok birodalma, és szent nép. Ezek azok az ígék, amelyeket el kell mondanod Izraelnek. Azért adtam ezt a nevet neki a ma esteli beszélgetésünknek, igehirdetésünknek, hogy Isten felhív bennünket a sínaira azért, hogy megszentelje az életünket. Aki nem jár fenn ezen a hegyen, mondtam, nem lesz fárasztó. Nem lesz fárasztó, mert hitben kell megjárni ezt az utat. Mert lélekben kell megjárni ezt az utat. És aki nem megy fel erre a hegyre, az nem tud felemelkedni soha arra a magaslatra, lelki magaslatra, amelyre el kell jutni azoknak, akik Istennel akarják tölteni az örökké valóságot. Most csak egyetlen igeverset idézek, kölcsönkérek az utolsó igehirdetésből, ami fog történni. A 15. Zsoltárban azt találjuk írva, Uram, kicsoda tartózkodhatik sátorodban, kicsoda lakozhatik szent hegyeden. És akkor ad rá választ. Tehát a mai témakörünk nem ez a szöveg lesz. Ezt majd egy más alkalommal bővebben szeretném elbeszélgetni veletek. A ma esteli felolvasott igéből szeretném kiemelni azt, hogy Isten azért hívta fel Mózest a hegyre, és a hegyen szólt hozzá. Mert azok az emberek, akik nem tudnak fölemelkedni, akik a szakadékban vannak, akik a mélyben vannak, a bűn örvényében vannak, azok nem tudják fölfogni az Isten hívószavát, nem tudják megérteni az Isten gondolatait. Az ígében azt olvastam, hogy az Isten gondolata az, hogy mi egy választott nép legyünk, egy szent nép. És Isten ezen a tervén nem változtatott. Még egyszer ma este szeretném elhangozni ez az íge, most már nem az Ószövetségből, hanem az Új Szövetségből. Hogy Isten arról a tervéről nem mondott le, hogy a bűnös ember az megtisztuljon, megszabaduljon bűneitől, megigazuljon, vagy más szóval újjászülessen, és az újjászületés után pedig
egy különleges életre hív el bennünket, amit a Biblia szent szó alatt fogalmaz meg. A szent szó nem jelent mást a mi nyelvünkre lefordítva, mint félretenni valamit, egy bizonyos célra elkülöníteni, egy bizonyos cél érdekében. Amikor azt olvasom, hogy Isten azt akarja, hogy mi szentek legyünk, akkor az nem jelent mást, mint azt akarja, hogy elválasszon bennünket a szennytől, a bűntől, és mindattól, ami bennünket elválasztana Istentől, és alkalmatlanná tenne bennünket Isten országa számára. Mi történt ezen a hegyen? Miért megyünk fel erre a hegyre? Azt olvasom az ígében, ugyanennek a fejezetnek, a 19. fejezetének a 13. versétől. És lőn harmadnapon viradatkor, mennydörgések, villámlások, sűrű felhő lőn a hegyen, és igen erős kürtzengés, és megrémülne mind az egész tábori nép. És kivezeti Mózes a népet a táborból az Isten elébe is megállának a hegynél. Az egész Sínai hegy pedig füstölög valamivel, hogy leszállott arra az Úr tűzben, és felmegy vele annak füstje, mint a kemencének füstje, és az egész hegy nagyon reng mozog vala, és a kürtszava mindinkább erősödik vala. Eddig olvasom az ígét. Amint említettem, minden keresztény ember és minden templomban, ahol prédikálnak az Isten ígéről, mindenki tudja azt, hogy Isten az ő törvényét hol adta ki? A Sínai hegyen. A törvényadásnak a körülményeit írja le az, amit felolvastam. Hogy milyen isteni erők szabadultak fel. Micsoda isteni demonstráció, hatalmi megnyilatkozás történt a Sínai hegyen. Nem tudom, hogy gondolkodtatok-e azon, amikor ezt elolvastátok, mert bizonyára előlegezzem, hogy bibliaolvasó emberekkel beszélgetek. Gondolkoztál azon, hogy vajon ki trombitált ott? Ki fújták ott a kürtöt, úgyhogy trombita harsogásról beszél. Aztán tűzről beszél, földrengésről beszél. Megindult a föld, és füstölgött a hegy, és lángolt a hegy, és a kürzengés mind erősebb és erősebb lett. És az egész nép remegett, amikor az Istennel való találkozás helyére érkezett. Ezt nevezi a Biblia a törvényadás helyének. Én tudom azt, hogy az emberek a törvénytől félnek, jó lenne, ha félnének. Nem mindig félnek, de gondoljátok csak el, kedveseim, hogy én nagyon sokszor hallottam, mikor a sofőrök is beszélgetnek egymással, és akkor sofőr dolgokat beszélgetnek. Azt mondják, hogy minek kellett oda tenni azt a táblát. Itt egyenes út van, lehet messze ellátni, és mégis ide tettek egy táblát, hogy le kell csendesíteni a sebességet. És mérgelődnek érte. Vagy máskor, amikor sietős dolga van, ott van a stop tábla. És hiába siet, ott meg kell állani. És ha nem áll meg, ott nem csak csendesíteni kell, ha nem áll meg, és ezt meglátja a rendőr, hogy átment, akkor a könyvébe eljátszik. De ha nem is látja meg a rendőr, akkor is fennáll a veszély, mert a másik, aki betartja a szabályt, azt hiszi, hogy aki az úton jár, az mindenki ismeri a törvényt. Sajnos, hogy sokszor az úton olyanok is vannak, akik nem ismerik a forgalmi törvényeket.
Tehát, ha a sofőrökön állana, különösen azon az úton, amelyen én menni akarok, az összes tiltó táblát felszednék. Hogy mehessenek, ne legyen korlátozás, mert neki sietős dolga van, és ma, hogy sietnek az emberek, 5-ösbe kapcsoltak már, nincs idő semmire, pedig mindenünk van, kényelmünk van, aszfaltos útunk van, villanyvilágításunk van. Az én gyerekkoromban sem villany nem volt, sem aszfalt nem volt, sem pedig olyan életminőség nem volt. Örvendtünk, hogyha málék kenyeret ehettünk, vagy árpa kenyeret. Én mindegyiknek tudom az ízét. Örvendtünk akkor, ha krumpliból jól lakhattunk. És mégis az emberek ma, hiába van ilyen jóléti rendszer, mert aki azt mondja, hogy most nincs jóléti rendszer, az nem ismeri a történelmet. Hogy a történelemnek talán nem volt soha egy ilyen békés szaka és ilyen jóléti rendszer, mint az én nemzedékem, amelyben én felnőttem, 84 esztendős vagyok. De az én időmben nem voltak háborúk, nem voltak harcok, az utolsó, ugye, a 44-es háború. Akkor még kicsi gyerek voltam, arra nem emlékszem. És mégis az emberek tele vannak panaszkodással. Tehát, ahogy felgyorsult most az életritmus, amilyen lüktetéssel megy az iram az emberek között, hát az szinte nem tudja az agyunk követni a napi eseményeket. Annyi információ bombázza az életünket, az agyunkat. Éjjel és nappal tele vagyunk, képekkel, programokkal, hogy nincs időnk megállani. És ha mégis van időnk megállani, akkor azt nem fölfele emeljük a tekintetünket Isten felé. Nem az idők jeleire, amiről énekeltünk, nem az idők jeleire tekintünk föl, mert erre nincs időnk. Hanem lehajtjuk a fejünket, és Isten tőled is kérdezi, mint annak idején Kaittól, miért csüggesztetted a fejedet? Miért földízű a gondolataink? Miért nincsenek nemesebb gondolataink? Miért nem emelkedünk magasabbra, gondolati szinten? Mert legalábbis nekem az a tervem és szándékom, hogy fölvigyelek titeket hídben ezekre a hegyekre, hogy szeressük meg a magaslatokat, szeressük meg az erkölcsi magaslatokat. És tulajdonképpen ez a hegy, amelyről most tanulmányozunk, abban akar nekünk besegíteni, hogy jussunk el arra a lelki szintre, amelyet Isten ígéje szentnek nevez, elkülönítettnek nevez. Sokan azt mondják, hogy talán nem is lehet eljutni erre a magaslatra. Hát ha valaki így gondolkozik, akkor annak olvasom a következő igét, ugyancsak ennek a másolata van leírva az Új Szövetségben, amit itt elolvastam. Tehát ez nem egy olyan esemény, amit én találtam ki, hogy erre hangsúlyt kellene fektetni. Mert ebből prédikációk nőttek ki, és az Új Szövetség nem másról beszél, mint amit olvastam itt az Ószövetségben, a törvényadásról. Az Új Szövetségben megismétel egy gondolatot, és szeretném, hogy ezt mi is megjegyezzük, mert fontosnak találta Isten, éppen azért örökítette meg, és íratta meg az Új Szövetségben is. Azt olvasom a zsidókhoz írt levelében Pál apostolnak a 12. fejezetében, a 12. versétől olvasom az igét. A zsidókhoz írt levél 12. fejezet 12. versétől olvasok 4 igeverset, majd megismételem, amit elolvastam a Mózes második könyvében, amivel találkozunk az Új Szövetségben is szó szerint. Amikor Isten megismételtet valamit, akkor azt jelenti, hogy aláhúzza. Mikor nekünk valami fontos dolog van,
akkor szoktuk ceruzával aláhúzni valamit, hogy jól memorizáljuk azt, és véssük be az elménkben. Isten, amikor azt mondja az ígében kiálts, akkor ez azt jelenti, hogy Isten hangsúlyossá teszi azt a gondolatot, amikről azt mondja, hogy kiáltsad. És amikor még egyszer megjelenik az ígében, akkor azt jelenti, hogy Isten fontosnak tartja. És íme így olvasom az ígét. A zsidókhoz írt levél 12. fejezet 12-14 verséig, majd a 18. versétől megismételem a törvényadást. Íme az íge. Annak okáért a lecsüggesztett kezeket és az ellankadt térdeket egyenesítsétek föl. Lábaitokkal egyenesen járjatok, hogy a sánta el ne hajoljon, sőt, inkább, hogy meggyógyuljon. Kövessétek mindenki irányában a békességet és a szentséget, amely nélkül senki sem látja meg az Urat. Még a szombatosok sem. Minden emberhez szól ez az isteni üzenet. Benne van az ígében, hogy törekedjetek a békességre és a szentségre, amely nélkül senki sem látja meg az Istent. Azért tartottam tehát fontosnak fölmenni ma este a Sínai hegyre, hogy megszeressük és megismerjük az útat, ami az élet szentséghez vezet. Mert Isten minden ajándékot biztosít számunkra, abból a célból, ő nem csak kéri tőlünk ezt, hanem minden segítséget megad ahhoz, hogy mi eljussunk erre az életszintre, erre a magaslatra. Most pedig még egyszer megismételem azt, amit felolvastam, íme az Új Szövetség megismétli ezt a történetet. A 18. versétől így olvasom. Mert nem járultatok megtappintható hegyhez, és lángoló tűzhöz, és sűrű homályhoz, és sötétséghez, és szélvészhez, és trombita harsogáshoz, és a mondásoknak szavához, melyet akik hallottak, kérték, hogy ne intéztessék szó, annyira féltek, és remegtek. Azt olvasom a 26. versében. Kinek szava akkor megrendítette a földet, most pedig ígéretet tesz mondván, még egyszer megrázom nem csak a földet, hanem az eget is. Próbálom összefoglalni, amit elolvastunk. Miért tartom nagyon fontosnak? Azért, testvéreim, mert vannak emberek, bibliaolvasó emberek is, és még lelkészek is sajnos, akik úgy vannak vele, mint az én sofőr kollégáim, akik szeretnék fölszedni a tiltó táblákat, hogy ne kelljen se csendesíteni, se megállani. És az olyanokat is, ami kanyart jelez, az is legyen mind kiszedve. És ha ezt elfogadná a rendőrség, és a törvény engedélyezné, mivel a sofőröknek ez a kérdésük, mert sietni valójuk van, és ez a kérésük, hogy nem jók az útjelzőtáblák, és fölszedetné, én azon a napon nem venném a kocsit a garázsból. Tudjátok, mi történne a városban? Halomra mennének a kocsik. Egymásra mennének. De nem csak a kocsik, az emberek is halomra halnának meg. Mert azok a táblák, azok a szabályok nem abból a célból vannak odatéve, hogy gátolják a mi szabadságunkat, és kárunkra legyen, hanem azért van odatéve, hogy biztosítsák az életünket. És biztonságban közlekedhessünk. És nincs ott különbség, hogy valaki Trabanttal megy, vagy pedig Rolls-Royce-tal, BMW-vel megy. Ugyanaz a szabály mindenkire. Nem azt mondja, akinek Mercedes-e van, és jön egy szabályosan közlekedő Trabant, hogy ez csak egy nyomvat Trabant, és leseprem az útról, neki megyek. Ugyanúgy büntetik meg, mint a másiknak is Mercedes-e lett volna. A szabály egyformán érvényes minden sofőrre. Mert ha ez nem így lenne, akkor tele volna szenvedéssel, akkor
akkor nem célra vezető lenne, hanem meggátolna bennünket céljainkban, sőt ennél tovább menve életünkbe kerülne bele. És fájdalmas nekem az, amikor igehirdetőket is hallgatok olyat, akik azt mondják, hogy az Isten törvényére nincsen semmi szükség, azokat Jézus eltörölte. Érdekesnek találnám azt is, hogy olyan erőfelvonultatást csinált Isten, amikor ezzel minket megajándékozott az ő törvényével. Mit olvastam? Füstölgött a hegy. Valami rendkívüli természetfeletti erők működtek. És nem csak füstölgött a hegycsúcsa, hanem lángba borult a hegycsúcsa. És mozgott és rengett az egész hegy. És megismételte. Itt azt mondja a Pál apostol, amikor ti nem járultatok megtapintható hegyhez, a Sínai hegyéhez. Én nem akarom, hogy Isten ezt velünk szemben is elmondja. Hogy ti, drága dobai testvéreim, azért vagytok olyanok, amilyenek, mert nem járultatok a Sion hegyéhez. Ha eddig nem jártatok, én ma este fontosnak tartom, hogy felmenjünk rá. És mi a célja Istennek vele? Az a célja, hogy mi eljussunk a szent életre, mert a szent életre való eljutásban Isten garantálja számunkra az üdvösséget. De hogyha mi ezeket a tiltó táblákat felszedjük, és abban járnak sokszor az ország vezetői, politikusai, akik az embereket kellene védelmezzék az alattvalóikat. Abban járnak, hogy megnyomorgassák őket. Sokszor még az egyházak is besegítnek neki. Abban, hogy valóban akkor van szabadság, és úgy éreznünk a szabadságot, azt értenünk szabadság alatt, hogy mindenki azt csináljon, amit akar. Testvéreim, akkor a házban sem mernék lefeküdni. Mert a tolvajtól megkérdezném, hogy jó az a törvény, hogy ne lopj. Mit gondoltok, mit mondana? Hát nem jó, mert engem gátol. Még az is, aki megteszi, az ne felejtsétek el, hogy annak is a lelkében valahol, mert Isten, azt is olvashatnám, hogy Isten azt a törvényt, amit akkor kiadott és 2 kőtálvára írta a sínein, hogy azt a törvényt úgy olvasom, hogy annyi különbözet van benne, hogy nem a törvény változott meg, nem az útjelző táblákat szedte fel Isten, hanem megváltoztatta a helyszínt. Akkor kőtálvára írta, most pedig azt mondja az új szövetségben, hogy új szívet adok néktek, és új elmét adok néktek. Mert akkor kéri az Isten, mert ezt kéri az Isten. Szeresd azért az Istent teljes szívedből és teljes elmédből. Nekünk pedig a szívünk és az elménk az a bűnre hajlik, a rossz felé hajlik. És azt mondja Isten, hogy én beírom az én törvényemet a te szívedben és a te elmédben. És ott lesz mindig a te szívedben és elmédben. Azért, hogy a megszentelés útján előre tudjál haladni. És azt mondja az Isten, hogy lesz még egy olyan nap, amikor Isten megint számot vet az emberekkel. És azt mondja, hogy nem csak a földet rázza meg, mint a Sínai hegynél, hanem az eget is meg fogja rázni. Péter apostol pedig arról beszél a második level, a 3. fejezetében, hogy az ég összetekeredik, mint egy papírtekercs, amikor az elemek égve megolvadnak, és a föld és a rajta levő dolgok is megégnek. Milyeneknek kell tehát lennetek néktek szent életben és kegyességben. Újból megjelenik ez a szócska, szent. Hadd idézek még egy ígét, Péter apostoltól, amikor azt mondja, ti pedig, atyám fiai, választott nemzetség vagytok, szent nemzet vagytok, megtartásra való nép vagytok, mert nektek, drága testvéreim, dobai testvéreim, és akik eljöttetek máshonnan, mondom,
az ígével a kezemben. Jézus szavait ismételem. Én csak hangot adok Jézus szavának, aki azt mondja, mikor beül az embernek fia az ő dicsőségének királyi székében, akkor majd eléje gyűjtetnek mind az népek, és ne felejtsétek el, nem lesz annyi osztály, ahány nemzet van ezen a földön. Nem nemzetekként szortírozza majd Jézus az emberi családot. És nem is vallások szerint osztályozza majd Jézus az emberi családot, hanem azt mondja, csak kétfelé ossza az embereket. Ahogy a Golgotai kereszten csak kétféle ember volt, és ebben a két emberben benne van az egész föld lakossága. Az egyiket az Isten ígéje, mind a kettőt bűnösnek nevezi. Mind a kettő szidalmazta Jézust a tömeggel együtt, mikor megfeszítették. De az egyik, amikor megértette azt, hogy Jézus miért hal meg a Golgotai kereszten, mikor ő semmi bűnt nem követett el, és mikor hallotta a kereszten Jézus imáját, addig a Golgotai kereszt ilyen hangot sosem hallott, mert ott csak fogcsikorgatást lehetett hallani, ott csak káromkodást lehetett hallani, átkozódást. Átkozták a kereszten levők azokat, akik keresztre feszítették. Akkor volt először egy olyan nap, amikor a keresztre feszített imádkozott azokért, akik keresztre feszítették, és így imádkozott. Atyám, bocsáss meg nekik, mert ők nem tudják, mit cselekednek. És az egyik gonosztevő, mikor látta ezt a magatartást, és megértette, hogy Jézus az Isten fia semmi bűnt nem cselekedett, hanem érettem és érettet halt meg, akkor imádkozni kezdett, és azt mondta, Uram, én tudom, hogy neked országod van. Milyen lehet az az ország, amelynek te vagy a királya? Abban az országban bizonyára nincsenek keresztek. Abban az országban nem lesznek Pilátusok. Abban az országban nem lesznek Kajafások. Abban az országban megtérő bűnösök lesznek, mert mindnyájan bűnösök vagyunk. Senki nincs ezen a földön, Krisztuson kívül, aki nem követett volna el bűnt. Ne gondoljátok, hogy én csak azért beszélek, csak azt beszélem, hogy van kétféle emberdobán. Vannak adventisták, és vannak reformátusok, legalábbis tudomásom szerint. Hogy én a reformátusoknak prédikálok, mert ugyebár a szombatosok meg vannak térve, és nekik a prédikáció nem szól. Aki így gondolkozik, azt mondom, hogy tévesen gondolkozik. Mert én mindenkihez prédikálok. Mert mindnyájunknak megtérésre van szükségünk. Csak az a különbség, két ember létezik. A Golgatán is kettő volt csak. És mikor Jézus eljön, akkor is csak kettő lesz. Kétféle embertípus. Azt pedig úgy nevezzük, megtérő bűnös, az egyik a kereszten, aki megtért, akinek Jézus megígérte, hogy velem leszel a paradicsomban. A másik pedig megmarad bűnében és átkozódásában. Van egy megáltalkodott bűnös, aki nem akar szabadulni a bűntől, és van egy megtérő bűnös. És amikor Jézus eljön, akkor is csak erre a két osztályra hozza. Mert ez a két emberben be van mutatva az egész emberi család. Az egész emberi családban az a különbözet, nem az a különbség, hogy egyik bűnös, másik nem. Aki így gondolja, nem ismeri Isten ígéjét. Az a különbség van csak, hogy egyik megtérő bűnös, a másik megáltalkodott bűnös. Egyik akar járni a szentség útján, a másikat nem érdekli. Visszatérek. Jézus, amikor eljön belül az ő dicsőségének királyi székében, eléje gyűjtettek mind a népek, és azt mondja a jobb keze felől állóknak, amit mondott a jobb keze felől levő latornak. Jöjjetek atyámnak áldottai, velem leszel a paradicsomban. Országot készíthettem nektek. És
Azt mondja a bal keze felől állóknak, menjetek az örök tűzre, ti átkozottak. Kérem figyelni. Amiért elmondtam, ezért a mondatért mondtam el a történést. Amelyet készítettem sátánnak és angyalainak. Drága Dobai testvéreim, akik eljöttetek. Isten neked, nekünk nem pokolt készített. Nem. Nekünk mennyországot készített. A pokolt sátánnak és angyalainak készítette Isten. A bűn gyökerének. És akkor mégis miért lesznek sokan a pokolba? Nem csak sátán és angyalai? Azért, kedveseim, mert Jézus elmondta, hogy hiába tudják azt az emberek, hogy a széles út, a gyönyörök útja, a bűnös út, az a veszedelembe visz, és a szakadékba zuhansz. És mégsem vállalom föl a keskeny útat, hanem inkább járok a széles úton, és élvezem annak szórakozásait. Nem törődök azzal, hogy Jézus világosan elmondta, hogy annak ellenére, hogy a sokaság ott van, mert hát azt mondják, hát mit gondolunk, hogy csak az adventisták üdvözülnek? Nem gondolom, testvéreim. Bár üdvözülnének az adventisták. Közülök is üdvözülnek, mint mások közül, akik megtérnek az adventisták közül is, és akik megtérnek a más egyházból levőköz is. Mi a megtérés? Hogy ne elégedjünk meg azzal az életformával, ami van, hanem fogadjuk el, ahogy Jézus magyarázta. Szükség nékem újonnan születnem. És kérdezte, ha vén vagyok, akkor is? Sokan mondják nekem, hát én most már vallást vagy hát mihez kezdjek, én már ott vagyok 70-80 éves, ott éltem le az életemet. Testvéreim, azt mondta Jézus, hogy akár vén vagy, akár fiatal vagy. Isten országában csak újjászületett emberek mehetnek be. Újból kell születni. És mit jelent ez az újból születés? Az, hogy ami nekem érték volt, amit eddig szerettem és kergettem, a bűnös élvezeteket, amit tud nyújtani ez a világ, annak hátat fordítok, és elindulok Isten felé, a sínai felé, és beszélgetek ő vele. Tudjátok, ha nem volna a sínai hegy, és nem beszélhetnünk a sínairól, a törvényadásról, akkor egy heggyel kevesebbről kellene beszéljek az új szövetségben is. Akkor el kellene maradjon az utolsó előtti adásom, amelyik a Golgota hegyéről fog szólani. Mert ha nincsen sínai hegy, akkor nem kell Golgota hegy. Még egyszer ismételem. Mert ahol nincs törvény, ott nincs törvény ellen vétés sem. Ha egyszer nem, megint visszatérek a forgalmi szabályhoz. Hogyha nincs kitéve a stopptábla, akkor nyugodtan hajthatsz. Mert nincs rá törvény. Ha a törvény ellenben azt mondja, hogy nem lehet, és mégis áthajtasz, akkor büntethető vagy. Tehát a törvényt Isten azért adta, hogy megmutassa nekünk, hogy állj meg ember, mert itt kanyar következik. Van egy tábla, amelyik azt jelzi, hogy hirtelen kanyar. Te pedig ott rákapcsolsz 120-assal. Tudod, hova mész? A Seolba. Véged van. Isten teletűzdelte a történelmet és az ő igéjét ilyen tiltótáblákkal. Isten elmondta azt a Sínai hegyen, hogyha amikor fölment Mózes a hegyre, és rengett az egész hegy, akkor azt olvasom az igében, hogy először Isten azt mondta, most már, hogy egy kicsi időt nyerjünk, hát én nem igen szoktam minden szöveget elolvasni azért, hogy tudjam megmagyarázni az igét. De úgy gondolom, hogy
ezt azért nyomatékossá kell tenni. Miért hívta fel Isten Mózest a hegyre? Azt mondta, hogy gyere fel hozzám a hegyre. Mert Isten terve az volt velünk, hogy választott népe legyünk, és szent népe legyünk. A törvény, a parancsolat, amitől félnek az emberek, nem kellene félni. Mert a törvény az emberbarát. Az védi az életünket. Csak azok az emberek, akik nem gondolják át a dolgot, azok számára jelent akadályt. Azoknak az embereknek a számára, akik célba akarnak érkezni, azok hálásak azért, hogy létezik forgalmi szabály, hogy célhoz tud jutni. Ézsaiás próféta 24. fejezetében van egy kérdés, és erre a kérdésre Isten válaszol, hogy mi a története akkor az embernek, hogyha figyelmen kívül hagyja az útjelzőtáblákat, az Isten parancsolatait, az Isten törvényét, ha elolvasom Mózes második könyvet, nem akarom fárasztani veled titeket. Odahaza azért ajánlom, olvassátok el, gondolkodjatok el. Mózes második könyve 20. fejezetében. Le van írva is, találkoztuk ott majdnem minden parancsolatnak a kezdetén ezzel, hogy ne. Vagy 2 parancsolat van, amelyik nem evel kezdődik. A többi mindezzel kezdődik. Miért? Mert rengeteg szakadék, rengeteg kanyar, rengeteg alagút, rengeteg veszély van az emberiség útjában. És Isten vigyáz reánk, és azt akarja, hogy mi célba érkezzünk. Ne vágódjunk ki egy kanyarba, ne kerüljünk bele zsákutcában. Én Vásárhelyen bementem egy tiltó táblát, figyelmen kívül hagytam, és bementem az utcába. Láttam, hogy tiltó tábla, de hát nekem arra kellett menni. És bementem az utcába. Én mentem fölfelé, lefelé jött, éjjel volt. Lefelé jött egy másik kocsi, a szabály pedig az, hogy amíg fölfele megy, azért az elsőbbség, nem aki lefele jön. És mivel dombolt, én azt gondoltam, láttam, hogy szűköl az út, de hát álljon meg ő, mert ő jön lefele. Én megyek felfele. És azért volt egyirányú, mert keskeny volt helyenként az út. És amikor egy ilyen keskeny részhez érkeztünk, se ő nem állt meg, se én nem álltam meg, de már meg kellett álljunk, mert nem fértünk, és ki se tudott szállni, csak kinyomta a botot az ablakon, a rendőr. És akkor hátra kellett egy kicsit tolassak, ahol tágabb volt a hely, hogy tudjak kiszállni, és ő is tudjon kiszállni. Kiszálltam, és volt az első kérdése. Uram, látta a tiltó táblát? Láttam. A második kérdésem, részeg? Mondom, nem. Nem ittam, mióta élek soha. Még az ízét se tudom semmi szeszes italnak. Nem is érdekel. Nem is vagyok rá kíváncsi. Még az alkoholmentes sörre se vagyok kíváncsi. Még az se járt a számba soha. Még fekete kávé se járt a számba soha. Tehát ezekre nem vagyok kíváncsi. És akkor mit keres itt? Akkor maga adventista? Mondom, hogy igen. De akkor magának hazudni se szabad. Pontosan. Pontosan. És mondom az adventista testvéreimnek, hogy a 10 parancsolatnak minden törvénye egyenlő. És ezt nem én találtam ki, az ige mondja. Mert ha valaki egy ellen vétkezik, az egész megrontásában bűnös. És hogyha te megtartod a szombatot, de nem vagy becsületes, hazudsz, csaló vagy, kívánod a fele barátodét, irigykedő vagy, nem fogsz menni a mennyországba vele. Nem. Mert Isten ettől el akar választani.
A törvénye van hivatva arra Istennek, hogy meghatározza, hogy mi a bűn. Nem én határozom meg, testvéreim, hogy mi a bűn. Sem nem te, sem nem a lelkészed, sem nem a püspököd, sem nem a pápa, senki ezen a földön. Isten senkire nem bízta azt, hogy meghatározza, hogy mi a bűn. Mert ha mi emberek határoznánk meg, hogy mi a bűn, akkor tudjátok, mi lenne a bűn? Most jutott a világunk, hogy semmi se bűn. És már idéztem Ézsaiás profétát. Miért gyászol a föld? Kérdezi Ézsaiás proféta Istentől. Miért gyászol a föld? És miért sírnak a rajta lakók? És tudjátok, mi a válasz? Mert áthágták az isteni törvényeket, az örök rendet, ami rendet parancsol, ami szabályt ad, ami célba vezet, ami véd, ami oltalmaz, ami boldogságodra adta Isten. Nem azért, hogy félj tőle, hanem azt, hogy a boldog ember, akinek az Úr törvényében van gyönyörűsége, és arról gondolkodik éjjel és nappal, az olyan lesz, mint a folyóvíz mellé ültetett fa, amely megtermi a gyümölcsét, és nem érzi a szárazságot. Azt mondja a rendőr, hogy visszatérek. Mondom, én is úgy hiszem, hazudni sem szabad. De akkor meg mit keres itt? Elmondom. Úgy néztem, hogy rövid ez az utca, egy olyan 500 méter. Hát, ha nem találkozok rendőrrel, és kifutok rajta. És nem sikerült. Találkoztam rendőrrel. Ez a történet. Nem vagyok részeg, hanem ez történt. Semmi gond. Kérem az aktákat. Oda kellett adjam. Adott egy papírkát, amivel hazamenjek, ha valaki állít. És másik nap találkozunk a rendőrségen. Na, nem folytatom tovább, tudjátok, hogy mi a következmény. Hanem el akarom mondani azt, hogyha te nem ismered meg azokat a szabályokat, amelyeket Isten felállított abból a célból, hogy te célba érkezzél, és ebből a célból adta Isten az ő törvényeit. Vigyázz, ne lopj. Szeretnéd, ha téged meglopna valaki? Akkor ne csináld. Vigyázz, ne ölj. Úgy kezdődik. Vigyázz, ne parásználkodj. Vigyázz, mondja Isten, ne csinálj faragott képet. Vigyázz, ne imádd ezeket, és ne tiszteld ezeket. Vigyázz, tiszteld apádat és anyádat. Vigyázz, mert én megajándékoztalak téged egy nappal, amikor veled akarok lenni és beszélgetni veled. És tanítani téged, és erőt adni néked a győzelemhez. És ebből a célból félretettem a szombatnapját. Ezzel megajándékoztalak tégedet, hogy ne felejtsd el, hogy én az Úr vagyok, a te megszentelőd. Tehát a szombatnapja nem csak a teremtésnek az emlékműve és emlékoszlopa, hanem megszentelődésünknek is emlékműve. Hogy nála nélkül mi nem jutunk el az élet szentségre. Mert ahol nincs törvény, ott nincs bűn, még egyszer ismételem. Mert a bűn a törvény által van. Jakab apostol, hogy még érthetőbbé tegye ezt, azt mondja, hogy szoktatok tükörbe nézni? Hát a lányok szoktak sokszor. Kivált a férfiak nem annyira, de az én koromban aztán még annyira se. Van, aki többször néz a tükörbe, mint a Bibliába. Elhiszitek? Többször áll a tükör elé, mint a Biblia tükr elé. Jakab apostol Isten törvényét egy olyan áldásnak tartja, ami olyan, mint egy tükör. Azt mondod, mi a jó a tükörbe? Minden háznál van tükör. Minden háznál van. Mert ha te is nagyon nézegeted, de van, aki szereti nézegetni magát. És azt mondja Jakab apostol, ha belenézel a tükörbe, az megmutatja neked, hogy milyen vagy. Kormos vagyok.
Szoktam sokszor kormos lenni, mert néha sütök a kemencébe kenyeret, s olyankor megkormozom magamat. Megmutatja, milyen vagy, ugye? Haragszol érte, hogyha azt mutatja, hogy kormos vagy, és a kemencébe jártál? Haragszol érte? Azt mondod, hogy tükröm, tükröm, most meg engem. Fog sikerülni? Nem. Neki nem ez a szerepe, nem ez a munkája. A tüköröt befejezte, hogy megmutatta, milyen vagy. Neki nincs tovább szerepe. Csak annyi szerepe van, hogy én, amikor azt mondja, hogy én nem tudok rajtad segíteni, csak annyit, hogy megmutatom, hogy ez bűn. De tudok valakit. Tudok egy helyet, ahol tudnak rajtad segíteni. Na mondd el nekem ezt. És Pál apostol így ír erről. Mert a törvény az Krisztushoz vezető mesterünké lett. A tükör megmutatja, milyen vagyok, én nem tud rajtam segíteni, a munkáját elvégezte, ez a munkája, és engem vezet Krisztushoz, akiről énekeltünk a kezdő énekünkben. Azért énekeljük el. Ó, mi kedves névez Jézus! Ó, mi hű barátunk Jézus! Mert senki nem olyan mocskos, senki nem olyan szennyes, senki nem olyan rossz, senki nem olyan bűnös, senki nem ment még olyan mélyre a hegyről, hogy Isten szeretete ne érje utol, és ne tudja megmosdatni, ne tudja megtisztítani. Csak föl kell kiálts. Ha elfogadom azt, amit mutat a tükör, nem tiltakozom. Nem azt mondom, hogy a tükör nem jó, mert megmutatta, hogy kormos vagyok. Ő a hibás érte? Pál apostol is így gondolta. Én azt mondja, jó voltam. Én úgy tartottam magam, hogy én bennem nincs semmi hiba. Amikor belenéztem a szabadság tökéletes tükrében, akkor éreztem azt, hogy én bűnös ember vagyok. És gondoltam, hogy nem jó ez a tükör, mert nem szépet mutat. És akkor rájöttem arra, hogy nem a tükör a hibás, hanem én vagyok a hibás, hogy nem fogadom el az utasítást, hogy elvezessen engem a forráshoz. Na és legtöbb keresztény, még hogy a keresztények, de a keresztény tanítók, a lelkészek teszik azt meg, hogy ne legyünk mucskosak mi emberek, hanem legyünk készen az Isten országára, és hitessék el velünk, hogy mi szentek vagyunk, és alkalmasunk vagyunk az Isten országára, eltörik a tükröt. Ha a tükröt eltörtem, evel megoldottam a kérdést, többet nem vagyok kormos? Kérdezem. Evel megoldódott? Hogyha mutatja nekem a kocsimba az igő, amíg mutatja az üzemanyagot, hogy mennyi van még benne, hogy még esetleg mehetek vele 1 kilométert. De én nekem még kell 10-et menni. És hogy érkezzek el, kicsavarom a körtét, amíg pirosra gyúl. Segít nekem, hogy 10-et menjek vele? Kérdezem. Fog segíteni? Nem. Nem. Hanem mi segít? Az, hogy töltök bele üzemanyagot. Az segít. Az Isten ígéje nekünk nyíltan beszél arról is, elmondja azt, hogyha mi üdvösségre akarunk eljutni, akkor a szabálynak eleget kell tenni, amit kér Isten tőlem. Miért kéri? Nem azért, mert ő úgy akarja, hanem az én megváltozásomért. És ebben az is benne van, hogy a változás lehetséges. Mert Isten nem csak tükröt adott, és elmondja nekünk azt, hogy mucskosak vagytok, vagy betegek vagytok. Mert Ézsaiás próféta üzenete ezzel kezdődik, hogy minden fejbeteg, és minden test erőtelen. Te is, én is, mindnyájan azok vagyunk. Mindnyájunknak orvosra van szükség, mindnyájunknak fürdésre van szükség. És mi a tennivaló? Oda a forráshoz. Figyeljétek Dávidnak az imáját az 51. Zsoltárban. Azt mondja, Uram, tetőtől talpig, én egészen a fejemig iszabban vagyok benne. Hozzád kiáltok a mélységből, Uram,
emelj föl engemet, mert elnyel engem az ingovány. Mossál meg engemet egészen. Tisztíts meg engemet egészen, hogy fehérebb legyek a hónál. Töröld el minden bűneimet. Testvéreim, ez az, amit kér Isten tőletek. Ez az, amit kér Isten tőlünk. Mert akinek eltörölte bűneit, akinek megbocsájtotta bűneit, azok tiszták, azok alkalmasak Isten országa számára. Mert Isten országa nem olyan emberekkel népesül be, hogy van valahol a földünkön egy olyan sziget, ahol a sátán nem jár. És ott az emberek jók, mert nincs ki rosszra vigye. Hanem azt mondja Isten ígéje, aki ott lesz Isten országában, az bűnbocsánatot nyert. Miért nyert bűnbocsánatot? Mert bűnös volt. Miért vezet a törvény Krisztushoz? Mert mucskosak vagyunk. Mert ő mutatja meg, hogy milyenek vagyunk. Nem te határozod meg. Mert hogyha én határozom meg, még egyszer hangsúlyozom azt, hogy mi a bűn és mi nem bűn, akkor oda jutunk, ahova jutott a földünk, hogy gyászol a föld, hogy megromlott a rajta lakók, hogy tűzemészti meg a földet és a rajta lakókat. És kérdezi, miért történik ez? Azért, mert figyelmen kívül hagyták a tiltó táblákat, és az egész emberi család a végső végzetes szakadék felé rohan. Most az egész világunk egy szakadék szélén áll, és Isten mentő üzenete hirdetődik az embereknek. Emberek, nézzetek szét, mert Jézus azt mondta, amikor ezeket látjátok, amiről énekeltünk, akkor tudjátok meg, hogy közel van a vég. És amikor eljött a vég, akkor kezdődik az új. Mert a véggel nincs vége mindennek, hanem azt mondja az apostol, új eget és új földet láttam, amelyben már nincsen bűn, ahol a szentek fognak élni örökké. Föl kell tehát menni a hegyre, a Sinaira, beszélgetni Istennel, és megtanulni őtőle azt, hogy a törvénytől ne féljünk, mert a törvény bennünket Krisztushoz akar vezetni. És ha nincsen törvény, nincsen bűn, és ha nincsen bűn, nem kell Krisztus. Ha nincsen bűn, ha nincsen Sinai, akkor nem kell a Golgota hegy. Azért én kronológiai sorrendben vettem a történelemben. Az első estét, ahogy kezdődik az emberiség történelme, hajnala, az Ararát hegyével, majd beszéltünk a gondviselés hegyéről, az Ábrahám történetében, ma pedig elérkeztünk a Sínai hegyre, és Isten oda akart bennünket felvezetni azért, hogy készítsen magának egy olyan népet, amelyért visszajön, akiben nem lesz sömörgözés, semmi folt, semmi aféle, hanem szent és fedhetetlen. Isten ezt ígérte nekünk. Ebben segít be nekünk a törvény. Véd bennünket. És hogyha megtisztultunk, a forráshoz mentünk, akkor megint figyelmeztet bennünket, hogy vigyázz, ne menj arra, mert megint baj lesz. Tehát neki ez a szerepe. Védjen bennünket, vezessen bennünket, irányítson bennünket Jézus Krisztushoz, a Golgota keresztjéhez, aki vár bennünket, és azt mondja néked és néked ma este. Megfáradtál? Nehéz a küzdelem? Az is nehéz, ha egy olyan szomszédod van, amikkel mindig harcban vagy. Olyan emberek közt vagy. De a legnehezebb harc, drágáim, nem ez, amit meg kell vívjál önmagaddal, bűnös természeteddel. Ha megfáradtál is, és nem értél célba, és nem érted el az eredményt, döntést hoztál, visszaestél, a hegyről megint alácsúsztál. Ő megint felhív téged a hegyre. A hegyre hívott ma este, a Sion hegyére. Hívott ma este. És azt mondja, hogy én nyugalmat adok a te lelkednek. Én békességet adok. Én örök életet adok. Ne keresd máshol. Ne. Sokan megpróbálták. Sokat irigyelnek az emberek.
Azt hiszik, hogy boldog, mert gazdagsága van. Én jártam olyan helyen, kedveseim, ahol Mercedes állt a kapun belül, nem csak egy kocsi volt, hanem több, emeletes házak bebútorozva annak a fényében, arányában. És mikor én ott voltam, mint idegen, valamit mondott a felesége, és a fejsze repült utána. Felesége után. Mert nyugalmat, békességet nem ez a világot. A fiatalok úgy gondolják, hogy akik énekelnek a színpadon, a rockzenékben, hogy azok boldogok. Ha ők olyanok lehetnének, ennyi rajongójuk lenne, boldogok lennének. A függönyön kívül, a függönyön belül tudjátok, mit csinálnak? Azonnal adja az injekciót magának, a földön hengerőzik. Ordít fájdalmában. Nem segít már semmi. Nem elégíti ki már semmi, kábítószer sem. Semmi. Ezért tesz a bűn bennünket. Ezért mondja Isten, ne drága gyermekem, ne. Hogy a szülő védi a gyerekét, ne. Vigyázz magadra, ne. Ha mégis vele kerültél, akkor jöjj, mert van megoldás. Mert hív a kegyelem, mert hív a szeretet, mert hív a megbocsájtás. Jöjjetek én hozzám, ismételem. Ha elfáradtatok ebben a küzdelemben, és úgy érzitek, hogy nehéz a vándorút, és nehéz fölfele menni a hegyen, elérni lelki magaslátokat, nehéz eljutni újból és újból visszacsúcsol, ne add fel, egy lépést tegyél, és megint közelebb jutsz a célhoz. Egy lépést újra tegyél, és megint közelebb jutsz a csúcshoz. Kéred tőle az erőt, ő hív, ő segít, ő melletted van, ő akarja, azt akarja, ott legyél azok között, amikor ő eljön, akiket el tudott választani a szentől és a bűntől, és mondhassa néked, hallhassa te is az áldott hívást. Jöjjetek atyámnak áldottai, akik annyi küzdelmet vívtatok, annyi szenvedésen mentetek át, annyi fájdalmon, annyi könnyhulatáson. Jöjjetek én hozzám! Mert el van számotokra készítve az ország. Azért imádkozom, azért jöttem el hozzátok. Úgy mondjam el nektek, hogy gyakran kell megjárni ezeket a hegycsúcsokat. És visszaidézem. Mi szép a hegyeken az örömmondónak lábai, aki békességet hirdet, és azt mondja, és azt tapasztalja, és azt prédikálja, nem amit mond, amit olvasnak, hanem amit megtapasztalt, hogy nem a bűn uralkodik, hanem kiálts a békesség hirdetői, kiáltsák a hegyeken, hogy az Úr uralkodik, és visszajön, és jutalma vele jön, és megfizetése ő előtte. Legyen ezért áldott az Isten neve mindörökre. Legyen az ője a halleluja, a dicséret és a dicsőség most és mind örökre. Amen. Hálás a mi lelkünk, hogy téged, aki mindeneket alkottál, és törvényeket szabtál a természetnek, a csillagoknak, az embereknek, és minden tiszteletben tartja a te törvényedet az emberen kívül. Hálásak vagyunk, hogy nem bűneink szerint cselekszel velünk, és nem fizetsz nékünk a mi álnokságaink szerint. Annyiszor megbocsájtottál, annyiszor fölemeltél. Ó, segíts, hogy naponként nézzünk bele ebben a tükörben, abban a tükörben, amelyet te ajándékképpen adtál az embernek, azért, hogy keressük a megoldást, a megváltást, a megtisztulást. És hálásak vagyunk azért, hogy nem csak Sinai hegy létezik, hanem létezik Golgota, ahova vezet bennünket, ahova küld bennünket a te törvényed, hogy menjünk Jézushoz, a Golgota keresztjéhez, és ott találunk bűnbocsánatot, kegyelmet, erőt a bűn feletti győzelemre. Segíts, Atyánk, hogy tiszteletbe tartsuk az erkölcs törvényeit, tiszteletbe tartsuk a te törvényedet, amelyet abból a célból ajándékoztál meg minket, hogy vezessen bennünket, védelmezzen és őrizzen a szakadéktól.
Köszönjük, hogy ezen az estén is megtapasztalhattuk közelségedet, jelenlétedet. Tedd égedet állandóvá és világossá az életünkben. És segíts, hogy új döntések szülessenek a lelkünkben, hogy ezután abban a tudatban élünk, hogy mi nem a világ normái szerint éljük az életünket, hanem a mi életünket szabjuk a Te törvényedhez, hogy így szent életet élhessünk a Te dicsőségedre. Atyánk, eljöttünk ma este azért újból, hogy meghallgassuk üzenetedet. Úgy kérünk téged, hogy világosítsd meg előttünk az útat, amelyen járnunk kell. Úgy kérünk téged, atyánk, arra, hogy töröld el minden vétkeinket. És arra is megkérünk, hogy adj erőt nekünk, ha megajándékozol bennünket a holnapi nappal, adj erőt, hogy helyes döntéseket hozzunk, és újból találkozunk te veled a döntés hegyén. Küld el angyalaidat, járjanak tábor körülöttünk is, őrizzenek minden veszélytől. Segíts megtapasztalnunk, hogy te vagy menedékünk és sziklavárunk. Köszönjük azt, hogy elfogadod imádatunkat, és megáldod életünket, megőrzöd a hazafelé vezető úton, és hogy megadod azt a külön gazdag kegyelmet, hogy holnap este újból felmenjünk a döntés hegyére. Mindezt áldott üdvözítünk. Drága nevében kértük tőled, atyánk, és a drága vérben, amely megtisztít bennünket minden bűntől, legyen meg a te akaratod mindörökre. Amen. Amen.